Sziasztok! A mai videóban egy FH13-as Volvo vontatót fogok nektek bemutatni. Egy 500-as Volvo-ról van szó. Tibinek nagyon szépen köszönöm, hogy lehetőséget biztosított arra, hogy ezt lefilmezhessem. Természetesen egy videótartalmat ma is találtok. Az FH13-as Volvo elődje az FH12, melyet 12 literes motorral gyártottak, majd ugye az FH13-as, melyet már 13 literes motorral kínálnak, és kapható egy FH16-os 16 literes motorral. A fülkéken gyakran találkozunk a Globetrotter felirattal, ami nem mást jelent, mint világjáró. Lássuk a fülkének a belső méreteit, tehát én 194 cm vagyok, és ennek a fülkének a belmagassága 211 cm a motorsátortól mérve. A kisebbik fülke a 196 cm, szóval meglepően magas, jól el lehet férni. Úgy gondolom, igen tágos itt a tér. Lássuk a pakolhatóságát a fülkének. Ez itt baromi jó hely könnyökölni. Na most, hogyha ez itt be lenne építve, nem tudom, hogy néz neki ez a fülke. Lehet hülyén, lehet nem. Viszont én egy kicsit haragszok emiatt a Volvo-ra, mert ez általában a kamionokban a főszekrény, amit innen gyorsan eltakarítottak. Na de legyen egy negatívum ennek a fülkének. Egyébként így valahogy tényleg jó, mert végül is lehet éppen így héderelni. Na de lássuk a szekrényeket. Tehát nem ajtók vannak, hanem egy ilyen rolók. Ha már az előző videóban a Mercedes nagyon leszóltam. Flottó működnek a dolgok. Semmi. Zajos, csörgő műanyag. Ez már azért patikább volt. Oké. Tehát itt található ilyen kisebb rekesz. Általában a kamionokban ezt használják, úgymond ilyen irattartónak. Már aki. Oké. Itt ebben az étkészletet tárolja a kolléga. Teszem hozzá, ő nem igazán lakik benne, tehát ő saját magának fuvarozik a saját cégében. Oké. Flottó működik. Ide be lehet tenni még ugye akár CB rádiót, vagy egyéb kütyüket. És akkor természetesen a másik oldalon található egy másik rekesz, lényegében ugyanazzal a kialakítással, mint a másik oldali. Itt pedig egy ilyen picike, nevezzük ismételten irattartó szekrénynek. Ó, nagyon szépen záródnak. Lássuk a hátsó szekrényeket. Ehhez a felső ágyat leengedjük, itt a két oldalasó gombot megnyomjuk, leengedjük. Van háló, amit én a DAF-ban sérelmeztem, hogy nem volt. Mert ha például kamerázok, lenyitom a lépcsőt, fékezek egyet, minden lehullik. Oké, hát itt hátul található egy szekrény sor, igencsak mély, és ruhákat tudsz vele pakolni. Kicsit nagyobbat is elbírnék képzelni, de nézd, már azért mégiscsak jobban lakhatóbb a kamion. Ezek itt egyébként el vannak választva, tehát 3 fakkunk található. Lássuk itt a tetőablakot, amihez tartozik először is egy roló, ez manuálisan fog működni. Meghúzod egy picit felfelé, leengeded, található nekünk itt egy szúnyogháló, természetesen ezt is ki tudjuk nyitni, nyissuk is ki, ugyanazzal a módszerrel fog működni. És viszont van olyan vontató, amiben ez manuálisan működik, ebben viszont elektromosan tudjuk ezt vezérelni, kérlek szépen, és már is billenthető. Túlzottan nagyon nem tud kibillenteni, és itt van is egy hátránya ennek a kamionnak, hogy viszont ugye itt lejt a fülke, ha esik az eső és így hagytad, akkor ide bizony szépen befolyik a víz, és erre lettem volna pont kíváncsi, hogy van-e valami elvezető. Nincs. Na lássuk az ágynak a méreteit. Hosszúságra 190 cm, szélességre 955 mm. És nekem egy picit puha, én szeretem, hogyha egy ágy kemény, főleg a dereka miatt, ezt is ajánlom a derékfájósoknak. De így, hát igen, egy kicsit nekem puha. Jó. Itt hátul található ugye egy ilyen tároló doboz, és van benne egy 24 voltos ajzat is, illetve ugye itt a két oldalon található ilyen, nevezzük úgy, hogy újságtartó, ami itt középen is van, vezérlővel, például ugye a lámpát tudod vezérelni, a hangerőt a kamionnak található, itt hátul két dühő nagy hangszóró. Az ágy jobb oldalán van egy kar, amit ha meghúzzuk, fel tudjuk nyitni az ágyat, és több nagyméretű tárolót találunk, természetesen a hűtővel. A tárolókba belülről is be tudunk nyúlni,
amit ugye kívülről is nyithatunk. Elég nagy méretű itt ez a tároló. A hűtőt ide bal oldalra tették, amiben található egy fagyasztórekesz, illetve egy hűtő rész is, melyet külön tudsz itt állítani jobb oldalon. Illetve még van egy hátsó rekesz bal oldalon, természetesen abba is bele tudsz nyúlni kívülről is. És persze hova is tennénk a flakonunkat, természetesen van itt nekünk egy kisebb tartó, amiben egy 1,5 literes flakont kényelmesen bele tudsz helyezni. A sofőrülés mellé került egy kalapács, amivel a vízkijáratot, azaz a tetőablakot tudod betörni. A kormány az 20 fokban dönthető, bal oldali lábunknál található egy pedál, ha azt teljesen benyomoljuk, akkor tudod természetesen odaállítani, ahova neked kényelmes. Ebben még nincs is semmi újdonság, viszont ha ugyanezt a pedált csak éppen megnyomod, hallgass, itt volt egy ilyen kattanás, akkor viszont így billenthető. Na ez már inkább újdonság. Található nekünk itt elől ugye egy napellenző roló, le tudsz húzni, és ezzel a gombbal szépen vissza tudod tenni a helyére, ami megtalálható természetesen ugye oldalt is. Foglalkozunk egy picit itt a tükörrel. Teli ablakunk van, tehát nincsen megosztva, és kívülről oké, hogy ez dizájnos, de mennyire masszív. Hát itt rögtön a tükörlap, hát nézzétek, van itt rajta egy ilyen vékonyabb műanyag borítás, de ha ezzel elkapsz valamit, írjátok meg kommentben, mi fog történni. Nekem így oké, hogy dizájnos, de talán nem kellene semminek vele neki menni. És ugye van itt egy ilyen külső keret, ami szintén műanyag, tehát dizájnos, de akkor ez közelről is gyengének néz ki, de kérem szépen írjátok meg ezt kommentben, hogy valaki törte már össze. Lássuk a belső világítást, amit itt ezen az állítón tudsz tekergetni, és kapcsolódik is. Az szimpatikus nagyon, hogy tudsz rajta halványítani, erősíteni. Na lássuk a műszerfalat, itt található egy ilyen gumitálca, és azt hinnéd, hogy ez fix, pedig nem az. Egy ilyen, mint a csúszásgátló gumi, lényegében ide rá lehet helyezni. Ide középre került egy 3 részes pohártartó, ez a kisebbik hamuzó, aki pedig nem dohányzik, annak apró pénztartó. Jöjjön egy kritika, na nem a Volvohoz, Mercedeshez vagy épp az MAN-hez, hanem minden kedves gyártóhoz, aki meg embere leült és megnézi ezt a videót. Ide legyenek oly kedvesek és tervezzenek ajzatokat, mert ma egy nemzetközi sofőr annyi kütyűvel rendelkezik, a szlovák, a magyar, a nem tudom már mik vannak még, amiket be kell dugni, és azoknak a kábeljei mind itt lógnak, még az a sofőr, aki ide csinál, felhozza a 12 vagy épp a 24 voltot, talán még csak egy kábel lóg, de a vége az, hogy kábelhegyek vannak. Milyen egyszerű lenne, ha már Európai Unióban nincs egy egységes autópálya díjfizetőrendszer, még, akkor legalább ide be lehessen dugni, hogy a kábelek ott szépen elférjenek. Jó, nézzük itt középen a tárolókat. Itt található egy ilyen kisebb mini szekrény. Itt van egy ilyen tároló rész. Itt ugye egy 24 voltos, 12 voltos ajzat, illetve a szivargyújtó. És itt is van még egy kisebb tároló, tehát mondjuk így a műszerfalon nem túl sok tároló rekeszünk van. Lássuk akkor a műszerfalat, illetve egy indítást. Lássuk itt akkor a műszerfalat, mit is tudunk állítani. Van nekünk itt egy ilyen lámpa dőlésszög állító, aztán ugye a reflektort, országúti helyzetjelzőt tudod állítani, és ide került az elakadás jelző. Továbbá ezzel tudod állítani ugye az óracsoportnak a
a fényerejét. Tovább haladva található egy kis kijelző órával, és akkor a vízhőfok, AdBlue, illetve az üzemanyag mennyiség, és az, hogy mennyi található ebben a vontatóban. 17.340 km még csak. Középső óracsoport ugye a fordulatszámmérővel, illetve a kilométer visszajelzőnkkel. Továbbá ugye itt láthatjuk középen, hogy épp milyen fokozatban van a sebességváltónk. A váltónk, amit nagyon egyszerűen tudunk kezelni. Egyszerű, a tetején van egy gomb, ezzel tudod lehajtani, ugye, hogy itt mozgás közben téged ez ne zavarjon. Alul van egy másik gomb, amit hogyha benyomunk, teheted előre, lefelé döntöd, akkor van hátramenetbe, ez sokan sérelmezik, üres, automata, majd manuál. Nézzük itt a jobb oldali kijelzőt, amit tudsz változtatni, hogy mi jelenjen meg neked folyamatosan. Innen a kormányról bele tudsz lépni a menüjébe. A menübe belelépve több mindent meg tudunk nézni, például az akkumulátor állapotát, töltöttségi szintjét, olajnyomás, olajhőfok, szóval sok mindent meg tudunk nézni. Majd végül itt egy érintő kijelző kapott helyet. Itt ugye a klímát tudjuk vezérelni. Lássuk a gombokat balról jobbra, van a diffizár, a következő a kipörgésgátló, a harmadik egy szintező gomb, a negyedik egy hegymenet elindulás segítő gomb, az ötödik a tolatás csipogóját tudjuk kibekapcsolni, a hatodik egy sávelhagyás asszisztans, amíg sávon átmentél, azon az oldalon berreg neked itt a hangszóróba jön egy figyelmeztető hang, és végezetül a vízfékező asszisztans, balra fent pedig az elektromos kézifék. Ez a telefon és a rádió vezérlője, amit tudsz a kormányról is irányítani. A kormányon van egy légkürt, illetve egy duda. Jó, nézzük az ülésnek az állíthatóságát. Egyszer itt található bal oldalon egy kar, ezzel tudod a támlát billenteni, illetve, hogyha ide lenyúlunk bal kézre, akkor viszont tudjuk állítani középtájon is, így tudod törni az ülést. Rendben. Kaptunk az ülésünkhöz 2 könyöklőt, ami nem túlzottan széles, viszont puha, tehát nem kemény műanyag, úgyhogy ez így nagyon jó. Az ülés önmaga az nagyon kényelmes, természetesen ezekhez a vontatókhoz is rendelhető ülés szellőztetést, amit behallok, nem tudom miért nem alapfelszereltség, hiszen olyan sokat ül egy sofőr az ülésben, hogy ez totálisan alapfelszereltségnek kellene lennie. Nagyon gyors a váltó, nagyon jó. Nézzünk vele egy gyorsulást. Aha, most kezdett el húzni, 11-be, vagy 10-be kezdett el igazán elhúzni. Aha, jó, oké. Nagyon jó rugózása. Mert csak azért jegyzem meg ezt, mert vontatóban vagyunk, és minden egy kis apró döccenőt ilyenkor meg szokott érezni a fülke, jobban a sofőr kiesik a fülkéből, nem? Patika. Látszik hát az a fékezés. Aha, jó, ez jelzett, én fékeztem. Ezt én fékeztem, erre nem számítottam. Jó van, nem törik össze az apirát, azért jó, megy szervizbe, egyébként elromlott a klíma, de azért annyira nem szar, hogy átmenjek rajta, belevasalom a Volvo emblémát. Remélem tetszett nektek ez a mai videó, ha igen, akkor tarts velem. Legközelebb és a következő videóban egy Scania XT teherautót fogok nektek bemutatni, tesztelni bánya körülmények között, majd egy rövid vlog videó fog következni arról, hogy kellenek a csatornára promóciót tartalmazó videók, azaz fizetett hirdetést tartalmazó videók, merrefelé tart a csatorna. Szóval, ha van kedved, akkor tarts velem legközelebb is. Sziasztok!